Kutyafül, kutyafül, mit csinál a kutyafül? Nem tudjuk apu most mit csinál. Pupi, pupi. Eldöltünk. Eldölt a mama. Tapsizunk. Tapsi, hapsi. Tapsi, hapsi. Nyitjuk a mancsot. Nyitjuk a mancsot. Mancs, mancs, mancs. Mancs, mancs, mancs. Mancs, mancs, mancs. Mancsi, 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 mancsi. Itt a zseb. Meg az egér. Csap. Itt a kutyász. Szia, Nózi, kutyász, Nózi. Ja, öleljük meg a kutyit. Úgy. A mancsot rá. Úgy. Kicsi maci. Itt egy láb, ott egy láb. Nagyon ügyi vagy. Te most filmezel? Jaj, de jó. Hát már nem tudunk neki. Apu filmet csinál a Manóról. Júj, túl közel a száj. És zsupsz le, és zsupsz fel. És zsupsz le, és zsupszi fel. Jó, a Dudinek. A Dudi. Nagyon mancsol. Mancsol a kuty-muty. Mancs. Hapcizunk, hogy ási. Ásítam Manó le, és föl. És le, és föl. És le. Lábaskákat le. Egy sét. Ó, de ez tetszik, te kis rossz csaj. Ez tetszik, mi? Na gyere, most a kamera fele is megmutatjuk, hogy mennyire tetszik a lábazás. Láb. Igen. Énekelgessük? Szirmos cica haj. Hello. Hová lett a vaj? Ott látom a vajúsodon, most kezd neked jaj. Jaj! Csicsi-mucsum. Hol a papa? Hol a szőrös? Na, hol a szőrös, pasi? Jó van. Manó. Jaj! Egy helyben nem jó lenni. Foci vakarás. Foci. Jó van, na. Szop. Eldőlünk. És fölemeljük a lábakat. Föl. És le. És föl. És le. És föl. És le. És most összeérintjük, hogy lába kézhez. Lába kézhez. És föl. Láb. És le. Másik. Itt is van. Így. És le. És így. És le. És így. És le. És jaj, de ügyes a Manó! És zsupszban ülünk. Hozom a linoleumot, és akkor megtornáztatjuk a babzsákot.